Itt az est fénypontja Görbics Gábor, illetve az olasz származású belga Paolo Renna mérkőzése. A VKN szervezet interkontinentális övéért egy full kontakt küzdelem következik. Ugye Görbics Gábort láttuk a legutóbbi gálán, Birics Tamás ellen egy nagyon nagy teljesítménnyel, rendkívül látványos küzdőmodorra én szerintem megérdemelten nyert, bár csak ha jól emlékszem 2-1-es pontozás volt. Abszolút megérdemelten nyert azon a mérkőzésen, és mondom ezt elfogulatlanul, hiszen Görbics Gábor és Birics Tamás mind a ketten az én szakmai szívemnek egy csücske. És hozzá kell tenni, hogy az a mérkőzés nem Gábor eredeti stílusában volt, az egy K1 mérkőzés volt, ugye most full kontaktban mérkőzik. És itt van az ellenfél a Belgiumból ide Magyarországra első ízben utazó Paolo Renna, aki itt az Andrássy úton lett elszállásolva, 2 nappal a mérkőzés előtt érkezett a csapatával. Mit lehet róla tudni? Milyen alapokkal bír? Hát ő az abszolút vegyes felvágott. Több világszervezet Muay Thai, MMA és K1 öveit és címeit birtokolja. De mielőtt összecsapnának a felek, itt az öv a lányokkal, és jön Görbics Gábor, aki egy kicsit jósolt a mérkőzés előtt, úgyhogy hallgassuk. Megtisztelt bennünket Emilia Irimiának, a VKN szupervázorának. Úgy érzem, már nagyon sokat dolgoztam azért, hogy kapjak egy ilyen nagy lehetőséget, és szeretnék is élni vele, és mindenképpen szeretném a közönséget megfelelő módon jól szórakoztatni. Mennyire ismered az ellenfeledet, mit kell ellene csinálni a győzelem érdekében? Úgy gondolom, hogy a felvétel az mindig más, mint élőben, hogy mit tudok fel csinálni, de amit néztem hogy a felvételeken, akkor kiemelte a fejét, és úgy gondolom, hogy ütető, viszont nagyon vigyázni kell, mert veszélyes a lába. Úgyhogy egy zárt, magas fedezékkel kell boxoljak, sokat kell foglalkoztassam, és presszelnem kell, és úgy gondolom, akkor nem lesz semmi gond. Hogy áll az erőálló képességed? Bármi lehet ezen a mérkőzésen, de úgy gondolom, hogy boxoltam már végig egy 10-2 percet ebbe a szabályrendszerbe, és nem tudom, nem akarok előtte jóslatokat mondani, de az, hogy nem kérek kegyelmet és nem is adok, az biztos. Hát így kell nekiállni. Na kezdjük azonnal az első menettel tehát. Az, hogy full kontakt, az mit jelent, hogy mit nem szabad? Azt talán könnyebben el lehet sorolni. Egyszerűbb inkább elsorolni, az mit szabad, ugye ott a kéztechnikák alkalmazhatók ebben a szabályrendszerben forduló ütéssel kiegészítve, és gyakorlatilag az egyenes, illetve az oldalsó rugások, illetve a tolórugás, de derékon fölfelé, illetve ez az úgynevezett lába-lábhoz lábsöprés, amit Gabi nagyon jól csinál, nagyon jó ütemérzékkel vette észre. Ugye Juhász Gábor a sarokból adta az instrukciót Gábornak, hogy sokat eszik a keze Paolo Rennának, ami Gabinak egy hasznos információ, hiszen Gabi kitűnő ökölvívó, boxalapokkal rendelkezik, és hát az utóbbi időben gyakorlatilag falta a bajnoki címeket full kontaktban is, de kimondottan ismét egy ilyen lábsöprés, amit el tudott adni Paolo Rennának. Történetesen nemrégiben profi box mérkőzése is volt, szisztematikus munkának a része volt, amit 2 éve folytatnak Juhász Gáborral a Titán esében. Mind a ketten megpróbálták ezt a kézhát technikát teljes fordulattal bemutatni, de sokkal pontosabb és keményebb volt Görbics, tehát ő az, aki inkább elkapta a fonalat itt a kezdésnél, azonnal szinte 1000 fokon ég. Igen, a kéztechnikája neki fantasztikus, ugye a magyar válogatott kerettag is volt ökölvívásban, a lábtechnikáját is nagyon sokat fejlesztett az elmúlt időszakban. Ott lehet látni egyébként náluk egy lábvédőt. Ez kötelező felszerelési tárgy, vagy választható? Kötelező. Ez kötelező, ez a lábfejvédő, ez a papucsnak tűnő lábfejvédő, ez egyébként folytatódik egy lábszárvédőben a nadrág alatt. Igen, ez olyasmi, mint egy ilyen házi mamusz, azért ez jó szolgálatot tesz, ugyebár egyrészt a védekezésnél is jól jöhet, és amikor az ember rúg egy nagyot, azért nem annyira fájdalmas, mint puszta lábbal.
Hát Görbics Gabi, amilyen nagyot rúg, az szerintem így is nagyon fájdalmas. Na most az első menetet én magam beixelném Görbicsnek, itt a második. Mégpedig tisztán. Ugye látjuk, hogy Görbics Gabi kézzel nagyon ügyesen operál. Ahogy ő ezt előre megígérte, sokat foglalkoztatja ezt a fiút és mozgatja. Láttuk fönt-lent kézzel, a következő támadásban két oldalról lábbal, tehát próbálja megosztani a figyelmét ennek a fiúnak. Így van, folyamatos ritmikus mozgással pedig megpróbálja valahogy egy kicsit elaltatni Rennát, és jól látta a felvételeken korábban, hogy a belga fiúnak nagyon kín van a feje, tehát azért ő üthető. Igen, viszont Görbics Gabinak viszont nagyon élesek a reflexei, láthattuk, hogy gyönyörű szépen dukkolt a sarokba és jött ki a támadás elől, anélkül, hogy fölösleges közelharcba belement volna. Amivel egyébként nem lett volna gond, hiszen Gabinak az is kitűnő fegyvere. Szép zárt bunyóból talált megint egy kombinációval jobbal-ballal Görbics. Azt még nem mondtuk el, ugye nem sokkal a barbanegrai fellépés előtt ő megnyerte az Irish Open-t, ami az nagyon... Irish Open-en voltak ki nem régiben, igen, és ott is begyűjtötte a neki járó címet. Ami egy nagyon komoly nemzetközi megmérettetés. Igen, ahol egyébként Brunner Boglárka is, az ő klubtársa, szintén beskalpolta a győzelmet. Egyébként, hogyha megfigyeled, bizonyos szögből látszik, ez egy nagyon kemény és pontos ütés volt, de Renna bírja ismételten, Gabi talált. És aztán összecsúklott a belga, a kérdése az, hogy mennyire van benne az ütés. Nem, csak csúszásnak minősítetted. Nem, ebből a szögből úgy látszott, de itt láthatjuk, hogy a helyes döntés volt. Nem az ütéstől ment le. Közben azt kezdtem el mondani, hogy látható a Paulo Renna jobb vállán egy Muay Thai harcos tetoválása, tehát ahogy mondtam, ő mindenféle stílusban mérkőzik és címeket gyűjtögetett. Ahogy annak idején az edzője Oszmán Igin is. Egy török-olasz felmenőkkel bíró, belga, szenvedélyes sportember. Egy kicsit ugrunk most, ugye a második menet után most következik a hetedik. 10 menetre írták ki, menetenként, ha jól tudom, akkor 2 percet küzdöttek a felek. menetenként 2 percen keresztül csépelte Gabi ezt az olasz-belga fiút. Szerinted benne lett volna Gabiban egy 10x3 perces küzdelem is? Gabiba simán. Ez egy naív kérdés volt. Tehát tessék megnézni, 7. menetben járunk, és Gabi gyakorlatilag úgy bunyózik, mint aki éppen bemelegedett. Ugye a harmadik és a 6. menet között alapvetően nem változott semmi. Elek Sándor kollégánk felügyelte a vágási munkálatokat, és ő mondta el, hogy egyértelműen az történt a ringben, amit Görbics szeretett volna. Tehát folyamatosan kontroll alatt tartja Rennát. Gyönyörű felütés volt testre, és ugye látható Renna hátán, oldalán, hogy nagyon csúnyán meg van gyepálva, és azért ez egy nagyon csúnya, szabálytalan. Nem is mondanám azt, hogy technika volt, hanem inkább megmozdulás volt. Tehát eleve az, hogy befogta Gabi fejét, de az, hogy még le is rántotta, az kimondottan rossz szándékú cselekedet volt. Viszont egy ennyi-ennyivel megúszta. Hát ez az első eset volt egyébként. Mindamellett elmondhatom, hogy sportszerű volt ez a küzdelem. Hát Gabi részéről mindenképpen. Én elég sok mérkőzést vezettem már Gábornak, és én nem nagyon emlékszem arra, hogy nála tudatos szabálytalanság lett volna. A raffinált bunyósokra jellemző apró kis csínyek, amik beleférnek, ezek a kis fineszek, ezek minden tapasztalt bunyósnál ott vannak. De Görbicsnek van olyan technikai repertoárja, hogy neki nem kell ilyenekre hagyatkozni, hogy befogja a másik fejét, meghúzza. Ez a menet is zsebben.
Jön a 8. Bizony a talján versenyzők nagyon sok harcművészeti stílusban óriási ravaszdinak számítanak, de hát azért előbb-utóbb úgyis kiderül feketén-fehéren, hogy ki a jobb. Ez a lábsöprés most nem sikerült Görbicstől. Nem, de ezzel is meg tudta osztani a figyelmét ennek a fiúnak, és ugye láthatjuk, hogy Görbics nagyon jó testcseleket alkalmaz, és a legváratlanabb helyzetekből, a leglehetetlen szögekből indít el támadást, úgyhogy nem lehet tudni, hogy éppen lábbal vagy kézzel fog támadni. Ugye azt mondtad, hogy mind a ketten belefértek a 64,4 kg-ba. Görbicsnek mennyire kellett megszenvedni a súlyával? Görbicsnek soha nem kell megszenvedni a Soha. súlya. Nem. Lehet, amit akar? Nem, Görbics olyan súlyfegyelemmel rendelkezik. Ő mindig hajszálpontosan hozza a súlyát, egy pár deka eltérése. Itt viszont a Paulo Renna súlyát csökkenti ő, vagy tetézi nagyon sok pofonna. Ugye láthattuk megint, hogy fent, lent, testen, fejen megosztva a figyelmét Rennának szisztematikusan őrli fel. Bizony alaposan megszórta most itt ebben a menetben is, és utána nagyon okosan egy picit visszalép, visszavesz a tempóból, jó a védekezése is Görbicsnek. Illetve nézzük meg a mozgását, hogy Görbics Gabi nagyon energikusan, nagyon pattogósan küzd még ebben a menetben is, Paulo Renna pedig itt már egy picit statikusan állva, várva azt, hogy mi fog történni. Bizony, testet is Ismét kell a támadni. csapottak. Nagyon jól takarékoskodik az erejével, nagyon szépen felépíti magában ezt a mérkőzést, és aztán egy hátsó kezes ütés. Hú-hú! Ez tipikus K.O. ponton, álcsúcson betalált. Hát tényleg jó feje van Rennának, ebből fölállni azért ez huszáros. Igen, hallhattuk a ringsarokból többször, hogy leesik a keze. Hát ezt meg is büntette Gabi. Itt az álla esett le inkább, Gyuri, tehát ez akkora ütés volt, Igen, hogy... vagy csak a sorrenden kellene vitatkozni. De ez még így kamerán keresztül is csattant, ennek hangja volt. Itt. Ugye a szemei talán tisztának tűnnek, de abszolút egy nagyon jó tempóban eleresztett ütés. Ereje is volt. Ugye nagyon sokan azt mondják, hogy nem csak az ütőerő számít, hanem az időzítés is. És ez most megvolt. Hát igen, egy másodperc kihagyás mindenképpen megbosszulhatja magát. Főleg egy ilyen bunyossal szemben, mint Görbics Gabi. Akit ne felejtsük el azért ugye, hogy az Irish Openen kívül ő hát tavaly Vakó Európa bajnok lett full kontaktban, illetve egy évvel korábban a World Combat Games-t, a küzdősportok olimpiáját, hogy úgy mondjam, megnyerte. Bizony, az egy óriási fegyvertény volt. Büszke is volt Gábor rá, de elmondta az interjúban, hogy nagyon vágyott már egy ilyen profi címmérkőzésre. Hát és most a következő cél, lehet, hogy Gabi még nem tudja, de Juhász Gábor az edző elmondta, hogy fenik a fogukat a Vakó Full Contact világbajnoki amatőr címére, ami nagyon nagy feladat, mert a legutóbbi világbajnokságon ebben a kategóriában, tehát Gábor súlycsoportjában a táblán 34 nevező volt. De gondolom azért kedvező pozícióban van Gábor. Számítani lehet természetesen arra, hogy ő valamilyen szinten kiemelt lehet, de gyakorlatilag egy ekkora táblában majdan maximum az első körben sorsolhatják oda, ahol nem egész számra jönnek ki majd a selejtezők. Hát jó lenne ott látni. Ugye tavaly novemberben Habas Antoine szintén kitűnő meccsen lett Európa bajnok a VKN-nél, Mitev legyőzésével. Mi van most Antoine-nal éppen? Ugye ezen a gálán ő nem szerepelt. Antoine nem szerepelt ezen a gálán, éppen edzésben van, felkészülésben van. Készül a Vakó fordulóra, illetve várja a következő lehetőséget,
hogy megmutassa magát. Szó volt egyébként arról, hogy esetleg itt mérkőzne, de egy sérülésre bajlódott. De hogy visszatérünk ide Gabira, hogyha megnézzük ezt a menetet, a már leütött, illetve elfáradt Rennát tovább gyepálta Gabi. Ugye láthatjuk, testen, fejen egyaránt támadta, és nagyon sokat mozgatta. Ugye itt jön az utolsó menet. De így szépen lebontotta azért menetről menetre, tehát itt már nagyon sok azért nem maradt. Nem, és hogyha megnézzük ezeket a rúgásokat, ezek csak úgy puffannak Gabin, de különösebb kárt nem tesznek benne. Amihez hozzátartozik, hogy mérkőzés előtti napon különösebb trauma nélkül, ami ugye lehet egy belső kis izomsérülés, vagy valamilyen ficam eredménye, Gabinak az egyik könyöke begyulladt és bedagadt. Hát ez még inkább ugye emeli a teljesítményének az értékét. Hogyha jól megfigyeled, akkor látod is a jobb könyökét, hogy mennyivel vastagabb és nagyobb. Hát ott nem az izom nagyobb, hanem egy sérülésre szenved. De ez nem látszik az ütésein. Tehát ballal-jobbal folyamatosan nyomás alatt tartja Paulo Rennát. Igen, mert ugye olyan magas az adrenalin ilyenkor, hogy a versenyzők gyakorlatilag nem is vesznek tudomást a fájdalomról. Ez csak utána jön elő. Tehát most már nagyobb baj nem lehet, ez már itt a mérkőzés utolsó perce. Tiszavirág életű felvillanásai vannak csak Paulo Rennának, aki ugye kisebb szervezeteknél szerzett eddig öveket. Mindenfélét. Mindenfélét? Mindenfélét. Viszont ugye megbeszéltük, hogy gyakorlatilag egyöntetően vitte Gabi ezeket a meneteket, de akkor sem látható Gabin az, hogy kicsit is kiengedett volna. Folyamatosan dolgozik kézzel. Még egy csel is belefért. És jogos az öröme. Nagyon, nagyon fegyelmezetten, nagyon céltudatosan, kézzel-lábbal egyaránt, ahogy megígérte egyébként abban az interjúban. Mozgatta, foglalkoztatta, felőrölte, megverte. Ez a recept. Tényleg nem volt üres járat ezen a mérkőzésen, elsősorban Görbicsnek köszönhetően. Úgyhogy ott az öv, a VKN szervezet interkontinentális öve 64 kg-ban. Görbics Gábor nyer, teljesen megérdemelten egyhangú pontozással. Egyhangú pontozással unanimously a pirosságban Görbics Gábor! Hát van egy olyan érzésem, hogy Gábort látjuk majd még ilyen Fight Night Hungary gálán, mert megérdemelné, és azt is ugye, hogy egy Európa bajnoki címmegy közelébe kerüljön. Én azt gondolom, hogy... Hát mindenképpen ezen leszünk. És hallgassuk a győztest, mert ezt is megérdemli. Sok szabályrendszerben mérkőztem már, de igen, egy felkészült, rutinos, motoros srác volt, aki nem akarta magát megadni. És azt láttam, hogy egyrészt nagyon jól bírja az ütéseket, te viszont nagyon-nagyon céltudatosan bunyóztál. Igen, volt egy olyan dolog, nagyon jól sikerült a felkészülésem egészen péntek reggelig, amikor a könyököm úgy bedurrant, hogy nem tudtam vele semmit csinálni. És így boxoltam végig ezt a 10 menetet, hogy azért töltöttem olyan keveset, mert a biztosra mentem csak, de Istennek egyszer el is találtam komolyabban, amikor rászámoltak, de sajnos nem sikerült hamarabb befejezni, úgyhogy végig mozogtam ezt a 10-2 percet. De legalább tudom azt, hogy erre is elég az állóképessége. Ugye egyrészt a második menetben is leütötted, meg a 8-ban is. Ez alapvetően minek köszönhető? Ütő erőnek, vagy egy pontos ütés kivitelezés? Úgy szokták mondani, hogy nagyot ütni mindenki tud. Itt a pontosság a lényeg. A pontosságon van a hangsúly. Persze nem árt, hogyha erős az ember, de én úgy emlékszem, csak a 8-ból ütöttem le, a második menetben csak úgymond lekínoztam, nem volt erős, csak összeesett, de az volt a lényeg, hogy győztem. Szomba szommára jól sikerült a gála, hallgassuk meg a szervezés derékhadát elvégző Rehák Györgyöt is.
Szerintem egy remek gálát sikerült összehozni ma este a Fight Night Hungary második szériájában, itt a Barbanegra klubban. Én úgy gondolom, hogy a rezsim szervezése és szakmai munkája kiváló. Egy jó ideje csinálom már, és benne van az életem, így úgy gondolom, hogy eredményre vittem olyan sportolókat, akik abszolút megérdemlik, és megyünk tovább, csináljuk a következőt. Én úgy gondolom, hogy ezeket a versenyzőket igenis érdemes az egész országnak megmutatni, mert a harcművészetek nagyon jó hatással vannak az emberekre, és ez a csúcs, a versenyek, azok a ünnepélyek, amiket most sikerült összehozni. És ilyen ünnepére szeptember végén és november végén várjuk a küzdősport szerelmeseit. Méghozzá ugyanitt a Barbanegrában. Kedves nézők, köszönjük a figyelmüket! Vojvoda György és Kassai Tóth Csaba búcsúzik.